Sziasztok! Ma a zónadiétáról szeretnék veletek beszélni. Ez az, amit mostanában kipróbáltam. Mostanában, hát szerintem már egy másfél éve legalább csinálom, de lehet már 2 is. Ez a következőképpen kezdődött nálam. Ugye, mivel én állandóan diétázom, vagyis hát diétázom, fogyókúrázom, ami tulajdonképpen átcsapott egy diétába, és ugye azért lett diéta, mert ugye ez egy étrend lett nálam, hogy annak megfelelően eszem, hogy ne hízzak meg, és tulajdonképpen mikor rátaláltam erre a zóna diétára, és arról olvastam rengeteget, hogy 12 óra nem evéskor bekapcsol ugye az, hogy csak az immunrendszerre tud a szervezet fókuszálni, és a szervekre, tehát ugye arra, hogy a gyulladásokat csökkentse, és tulajdonképpen épüljön a szervezetünk, és elfelejtsük az emésztést, mert a legtöbb energiát az emésztés viszi el a szervezettől, és mivel állandóan eszünk, tehát egyszerűen nem adunk a szervezetnek arra időt, hogy az emésztésen kívül másra is jobban koncentráljon, és tulajdonképpen tehát úgy tud leállni az emésztés, hogyha megtartjuk ezt a 11-12 órás nem evést, és akkor onnantól minden egyes perc csak segít az immunrendszerünknek, hogy tovább tudjon épülni, illetve a szervezetünknek. És tulajdonképpen ebből az egészséges dologból indult ez ki nálam, hogy és mellette ugye nem mellesleg fönn tudjuk tartani a már megszerzett testsúlyunkat. Ugye nekem most már majd indul ez a változó kor hamarosan, és erre még kifejezettebben, tehát még jobban kell arra figyelnem majd, hogy nehogy elinduljon egy hízási folyamat, bár ez ugye nincs így kőbevésve, hogy mindenképpen ennek el kell indulnia mindenkinél, de az átlag embernek elindul, és nálunk azért a családunk elég hízásra hajlamos, tehát pontosan ezért is kellett mindig erre vigyáznom, hogy ez, tehát maga az alakomra, hogy ne hízzak meg, tehát tényleg 18 vagy 16 évesen is emlékszem, hogy már voltak ilyen kis fogyókúrás napjaim, de akkor ugye elég volt az, hogy most 2 napig nem vacsoráztam, lement a hasam, és minden fölösleg lement rólam, de aztán utána az idő múlásával ugye ezek már így nem voltak elegendőek, és most már így 45 éves kor fölött látom, hogy azért sokkal többet kell ezzel foglalkoznom, és sokkal jobban oda kell figyelni, mint mondjuk 45 éves korom előtt. És ugye ez a sport, de inkább az étkezés az, ami meghatározza, hogy hízunk vagy nem hízunk. Lényeg a lényeg, hogy tehát így indult nálam, hogy nem volt olyan bonyolult ezt bevezetni, hiszen mivel állandóan egy fogyókúrában vagyok benne, így az, hogy most nem eszem, mit tudom én, 5 órától, vagy ilyesmi, az nekem nem volt ilyen nagy megerőltetés, és akkor úgy indult, hogy először 4 órától nem ettem, és nagyon sok barátnőmnek ezt az egészet elmeséltem. Egyébként Martin volt a legelső, aki ezt csinálta, és ő ezzel fogyott le mindig, és aztán tőle indult ez, hogy ezt már meghallottam máshol is, és akkor elkezdtem vele foglalkozni, egyre több előadást hallgattam erről, és egyre több mindent olvastam, és akkor ugye mind, amit mondtam, az egészségügyi hatásáról is, nem csak arról, hogy fenn lehet tartani az elért testsúlyt, hanem még fogyni is lehet vele, szóval hogy ezek így nálam így összefüggtek, és ez egy nagyon jó ötletnek tűnt. Tehát ugye ez utána az volt, hogy 4-től, és akkor utána már az, hogy 2-ig bezárólag eszem, és utána már nem eszem. Most annyit változtattam ezen, hogy még gyümölcsöt, de próbálom ezt is, hogy már a gyümölcsöt is max 6-ig, de nem a banánt, tehát hogy mindenképpen olyan gyümölcsöt, hogy alma, eper, áfonya, málna, szeder, tehát ugye ezek a nem hízlaló gyümölcsökre gondolok, tehát a szőlő is ugyanállom ez már kizárva, mert az rengeteg gyümölcscukrot tartalmaz. És akkor tulajdonképpen az max 6-ig, de van, amikor csak 2-ig eszem, és utána már semmit, csak vizet iszom, vagy teát iszom, de ezeket ugye üresen, bár néha megengedek magamnak egy kis mézet. Az a baj, hogy minden, ami cukor, vagy bármi, ami energiát tartalmaz, étel, az beindítja újra az emésztést, és akkor ott tartok, ahol a part szakad. Úgyhogy ez nagyon fontos, hogy azért kell ezeket, vagy ugye isznak valaki kávét iszik, de ugye minden édesítős tej és minden nélkül csak simán feketén issza meg a kávét, pontosan ugyanezért, hogy ne indítsa be az emésztést. Tehát, hogy most úgy szoktam, hogy 2-ig, tehát reggel olyan 9-kor reggelizzek körülbelül, és akkor, vagy fél 9, és aztán 2-ig, fél 3-ig befejezem az étkezést. Na most, amit tapasztaltam ebben,
szerintem azok, akik fiatalok, tehát 45 év alattiak, vagy inkább 40 év alattiak, nekik az, hogy 2-ig vagy 4-ig esznek, és utána nem esznek, szerintem rengeteget segít abban, hogy már a fogyást is elindítsák. Viszont én azt tapasztaltam, hogy nekem, most ez vagy azért, mert már alkalmazkodott a szervezetem ahhoz, hogy én nem eszem annyit, nekem például már nem elegendő ahhoz, hogy a fogyást beindítsam, hogy bármit ehetek 2 és fél 9 vagy 9 között, hanem oda kell figyelnem, hogy ez saláta legyen, hogy az édességeket elhagyjam, stb. Nem mondom, hogy itt már arra kell figyelni, hogy itt éhezzél, vagy most itt annyira keveset egyél, csak mondjuk az hízlalóbb ételeket próbáld elhagyni, és akkor a többiből pedig, itt most a péksüteményekre gondolok, illetve az édességekre, és akkor a többiből pedig nyugodtan ehetsz, de nem azt jelenti, hogy én most onnantól reggeltől 2-ig eszem folyamatosan, hanem eszem egy reggelit, és eszem egy ebédet. És akkor ez tulajdonképpen ott én tortát is szoktam enni ebédre, vagy reggelire is ilyen kekszeket, meg csokit, meg nem tudom, tehát éppen amihez kedvem van, és akkor utána azon kívüli időszakban sokszor érzem, hogy éhes vagyok este már, de én ennek örülök, mert tudom, hogy ez az éhség pontosan azt jelzi, hogy az emésztésem ugye megállt, és tulajdonképpen elindulhat a regenerálódás, aminek nagyon-nagyon örülök. Úgyhogy ezt mindazoknak, akik elvégezték a fogyókúrás videóimot, tehát ezeket a fogyókúrákat, amiket feltettem, ezt a 3 félét, szerintem az egyik legjobb fogyókúrák a mai napig tartom, hogy ez a 3 szuper jó. Még a rizsdiéta is fent van. A rizsdiéta az is nagyon jó, csak azzal ugye nem lehet annyit fogyni, az egy könnyebb fogyókúrás módszer, és ugye a legdurvább ez a tojásdiéta, szerintem annál durvább nincs, én azt 1 hétig bírtam, de ugye a 2 hetet fölraktam abból is, hogy mi a 2 hétnek az étrendje, aki ezt végig szeretnéd csinálni, és ugye ez a challenge, illetve az életem legjobb fogyókúrája, ami szintén tojás alapú, ez a 2, ami szerintem a legjobb az összes közül, és a legjobban tartható, és úgy igazán így játszva végigcsinálható, és aztán utána lehet választani ezt az időszakos böjtöt, amit mondtam, hogy annak nagyon-nagyon sok előnye van, és ez lehetne a következő, amit meg tudtok csinálni, de igazán ezzel is lehet indítani, csak ez azért nagyon nehéz ezzel indítani, mert aki nem fogyókúrázott idáig, nekik nagyon nehéz lesz az, hogy mondjuk 2-től ne egyenek, vagy egyáltalán az vacsorát azt így el kell felejteni, vagy ugye 4-től ne egyenek. Szóval sokkal, de azt is lehet, hogy először azt mondom, hogy 8-ig eszem, aztán 7-ig eszem, aztán 6-ig eszem. Egyébként, hogyha este esztek, az biztos, hogy az a regeneráció, aminek végig kéne mennie, tehát hogy 9-kor esztek és 10-kor lefekszetek, egyrészt nem tudtok jól aludni, nem kipihentető az alvás, és az a fajta regeneráció a szervezetben sajnos nem fog végbe menni, aminek végbe kellene menni, és ezzel ugye csökkenthetjük az életünk időtartamát. Tehát most ezek a kérdéseket így feltenni magadban, hogy akkor szeretnék tovább lenni a gyerekeimmel, szeretnék tovább lenni a párommal, szeretnék én magam tovább élni, és ugye jól élni, tehát hogy a szervezetem jól legyen, és nem pedig valami betegségekkel éljem le az életemet, azért érdemes, azt gondolom, ezeket az áldozatokat megtenni, mert ezek igazán nem nagy áldozatok, ha belegondolsz abba, hogy abban az időablakban te tulajdonképpen nyugodtan ehetsz, akkor rájössz arra, hogy lehet, hogy jobban megéri, akkor csak oda szorítkozni, és akkor mondjuk csinosabban nézek ki abban a ruhában, mert igenis én is, hogyha egy picit megy le itt vagy ott, akkor én is másképp állok a tükör elé, sokkal jobban áll egy smink, szebb az arcom, a bőröm, szóval, hogy ezek azért így mind kijönnek, lehet, hogy ezért vagyok ilyen szerencsés egyébként a bőrömmel, itt most így a videóban most így nézem, ez annyira kicsit másképp néz ki, tehát ha élőben látnátok, akkor tehát így a fények ugye nem úgy törik nyilván az arcomat, és akkor van, hogy itt is ilyen karika látszik a szem, az holott nincsen semmiféle karika, és még ilyen szerencsére műtétre is van szüksége. Szóval, hogy tényleg így
így nincs az erős ráncosodás, meg minden, ez lehet, hogy ennek is köszönhető, hogy én azért ezekre mindig nagyon odafigyeltem. Most itt mondhatjuk a genetikát is, lehet a genetika is, nem tudom megmondani, mert az anyukám ő meg van hízva, tehát hogy rajta az ő arcán nem látom, hogy milyen lenne, ha vékony lenne. Az apukámnak nagyon szép bőre volt, úgyhogy tőle lehet, hogy örökölhettem. Nem tudom, tehát én nagyszülőkön se láttam, mert ők is azért túlsúllyal küzdöttek, úgyhogy azon, hogy egy túlsúlyos emberen teljesen másképp van az arcbőre, mint hogyha valaki le van fogyva. Úgyhogy nem tudom, hogy, de én azért mondom azt, hogy ez részben lehet, hogy ennek is köszönhető. Ami nagyon fontos ugye, hogy 500 g zöldséget vagy gyümölcsöt kell egy nap a szervezetbe bevinni, ez ilyen ugye lehet vegyesen. Egyébként az nem olyan sok, ez a fél kiló, tehát ez most 2 almát rátesztek a mérlegre, az már lehet, hogy fél kiló bőven meg lesz. Tehát most itt egy körte, egy alma, egy kis barack, vagy éppen ami idén gyümölcs, eper, tehát meg a zöldségekből nagyon jók a zöld színű zöldségek, azok ugye a koleszterin szintet is csökkentik, és ugye minden szempontból ugye nyilván sokkal egészségesebb rengeteg ugye gyümölcsöt és zöldséget fogyasztani, és akkor ezzel, hogyha úgy eszünk, hogy mondjuk reggel eszünk valami tojásrántottát, egy kis barna kenyérrel, vagy kovászos kenyérrel, az azért elég hosszan eltelít, vagy én szoktam még enni, az Alpronnak van ez a szójajoghurtja, és akkor abba én gyümölcsös, abba belekeverek műzlit, egy kis aszaltáfonyát, vagy aszalványt, egy kis magokat, tehát ugye ez lehet mondjuk mandula, dió, mogyoró, tehát vannak ilyen magkeverékek azokból, vagy kesúdió, ezekből beleteszek egy picit, egy pár szemet, egy 4-5 szemet, és akkor ezt az egészet így összekeverem, és akkor ezt teszem meg reggelire, vagy még egy banánt is ebbe bele lehet, egy kisebb, egy picike banánt, és akkor azt is, hogyha beleszeritek, akkor tulajdonképpen azt fogjátok észrevenni, hogy az olyan sokáig eltelít a műzlivel. Egyébként én ezt a cukormentes műzlit szoktam vásárolni, a DM-ben van ilyen nagy kiszerelésben, talán 1 kg, vagy lehet, hogy 750 g, már nem emlékszem, de ott lehet ilyet venni, és akkor azt keverek még hozzá, és akkor tényleg ez így hosszan kitart, és utána már csak ebédelek, és akkor az ebéd az igazándiból bármi lehet, ami zöldségek, ugye valami kis csirkemell, akkor én szoktam rakott ételeket is készíteni, tulajdonképpen ott nem is figyeltem, a rántott hús, éppen ami, de ha diétázni vagy hát fogyni szeretnél, akkor ugye ez a rántott hús nem igazán fér ebbe bele, de ott is nyugodtan azért bővebben ehetsz, ott is lehet inni egy jó kis kávét, vagy hogyha nem, akkor egy kakaót, vagy bármi, tehát hogy tulajdonképpen ott nincs ennyire megkötve, abban az esetben, hogy ha tényleg csak 2-ig eszel. Ha meg 4-ig, akkor ott meg valami könnyed salátát még 4-kor így megehetsz, és akkor szerintem így elindulhat ez a fogyás. Tehát, hogy tényleg csak erre kell figyelni, ha fenn akarom tartani a súlyt, akkor az belefér abban az időzónában bármilyen étel, de nem az, hogy folyamat eszem, mert ugye akkor ugyanúgy hízni fogsz, hanem csak annyi, hogy jó lakottságig. Viszont, hogyha fogyni szeretnél, akkor figyelj oda, hogy miket, ott viszont nincs ilyen nagyon mennyiségi, mert ugye ezek a saláták, meg csirkehús, meg a magok, meg ezek nem igazán hízlalnak, tehát nem akkora kalóriatartalmúak. Tehát én mondjuk ilyen hamburgereket, meg ilyeneket a koleszterin szint miatt eleve nem eszem, tehát nagyon ritkán, hát egy évben egyszer mondjuk, ha eszem egy hamburger, de már nem is ízlik annyira, nagyon érdekes, pedig én imádtam régen ugye ezeket a csirkeburgereket, de nem esik annyira jól, vagy mondjuk már nagyon régen ettem Big Mac-et, lehet, hogy majd megkóstolom, vagy nem Big Mac, hanem Whopper. A Whoppert, mert ugye a McChicken-t szoktam menni a Mac-ben, és a Whoppert meg mi ez a Burger Kingben, és akkor a KFC-ben is néha, de ez annyira ritka, hogy tényleg ez egy évben mondjuk mindegyikbe egyszer, tehát az azt jelenti, hogy háromszor, ha eszem, de inkább egyszer. Tehát, hogy ezt így képzeljetek el, hogy annyira leszoktam ezekről az ételekről. Pizzából is néha eszem, szóval tényleg így azért azt mondhatom, hogy szoktam menni. Most én nem mondom, hogy rajtam nincsen semmilyen súlyfelesleg, tehát lehetne miből nekem is még leadni, mert szerintem azért ezzel jó páran vagyunk itt, de én, amit mondani szoktam a legtöbb videómban, hogy én nem akarok ez a nagyon-nagyon vékony lenni, nem is vágytam rá sohasem, illetve sem színésznő nem vagyok, sem modell nem, szóval, hogy
nincs is rá szükségem, minek. Tehát, hogy azért enni azt jó, én szeretek enni, szeretek a családommal enni, és jókat szoktunk ebédelni, vagy jókat de még hogyha most egy évben, mit tudom én, 3-4-szer elmegyünk vacsorázni, akkor vacsorázni is elmegyek, vagy hogyha nyaralni megyünk, akkor úgy csinálom, hogy reggelizek, és utána csak vacsorázok. Tehát ugye akkor be vagyunk fizetve a félpanzióra, és akkor a vacsoránál eszem sütemény, mert imádom a süteményeket ilyenkor, viszont minden más, tehát a köretnek salátát teszek, és akkor valamilyen hússal, vagy hallal, vagy levest teszem, tehát, hogy jó sok zöldséget pakolok a tányérra, mindenfélét, tehát ebben olyan helyre szoktunk menni, ahol rengeteg zöldség, saláta féle van, és nekem az bőven elég, és akkor nem eszem hozzá maximum egy kis csónakburgonyát, hogyha most megkívánom, vagy egy ilyen kis parázsburgonyát, vagy egy nagyon pici, minimális rizs, de annyira kevés köretet eszek, vagy egy vékony szelet pizzát, de azt is ugye ki vannak a nagy pizzák, és akkor egy ilyen nagyon kis vékony szeletet. Tehát így próbálom ugye a súlyomat fenntartani, és most ezt a videót ugye azért csináltam, hogy ez lehet, mondom tehát a fogyókúrás videók után egy fenntartó, vagy ezzel is megpróbálhatsz fogyni, és azt mondom, hogy ez is egy nagyon sikeres fogyókúrás módszer, úgyhogy ez a következő, amit megosztottam veletek. Egyébként figyeljétek a csatornát, mert biztos, hogy teszek majd fel olyan ételeket, oda fogom melléjük írni, hogy fogyókúrás, vagy valamilyen, vagy diéta, vagy diétába illő, vagy valamit oda, valamilyen ilyen plusz szót, kulcs szót, amiben megtaláljátok ezeket a videókat. Egyébként már vannak fent ilyen videók, amik mellé valami ilyen jellegű szót odaírtam, és azok mind beilleszthetők. Ugye utána, ha vége van ennek a 2 hetes fogyókúrás időszakotoknak, amit ugye a fönt lévő videókkal, ami mondom még egyszer, szerintem az egyik legjobb fogyókúrák, ha ezt így végigcsináljátok, akkor utána lehet ezzel folytatni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és hogyha van kérdésetek, akkor itt tudtok a videó alatt kérdezni, tudtok nekem írni Messengeren, és tudtok levelet is írni. És egy következő videóban majd újra találkozunk. Sziasztok!